Sziasztok! Üdvözöllek titeket újra a BL K-pop Fans YouTube csatornáján. A mai napon a Blooming 2022-es koreai BL minisorozatát hoztam el nektek. Ez a sorozat 11 epizódból és epizódonként 14-15 perces részekből áll. Ennek köszönhetően ez egy nap alatt megnézhető sorozat. Magyar felirattal BL Húsban tudjátok megnézni. A történetünk két főszereplője, Cha Si-won és Young Da-un. Cha Si-won karakteréről, amit lehet tudni, hogy egy pufók, szomorú, hátrányos helyzetű kisgyerek volt, akit édesanyja egyedül nevelt fel a húgával nehéz anyagi körülmények között. A többi gyerek a szülei válása és a külseje miatt sokat piszkálták, ami miatt komplexusos lett és rendkívül fontosnak tartja, hogy mit gondolnak róla mások. Az egyetlen menedéke ekkor még a kerékpározás volt, és ez egész felnőtt koráig megmaradt. Egyetemista korára már szöges ellentéte lett ennek a régi önmagának, sportos, atletikus, jóképű, kedves és okos férfivá vált, de ez is mind azért történt, hogy elkerülje a múltjában átélteket. Népszerűvé válik az egyetemen, és a filmtudományi tanszék első éveseinek évfolyam vezetőjévé választják. Young Da-un karakteréről nem kapunk sokat. Annyit tudunk, hogy gazdag, jóképű és népszerű a szaktársai között. A szülei neves filmrendezők és operatőri gyakorlattal rendelkezik, és a későbbiekben tudjuk meg, hogy szemproblémákkal küzd, emiatt tűnhet lenézőnek. Ugyan magabiztos és bátor a megjelenése, de mindig egyedül van. A családját szinte sose látja. A történet ismertetője Cha Si-won gyerekkori komplexusait legyőzve az egyetem filmtudományi tanszék első évesek évfolyam vezetőjének választják, így az ő feladata, hogy informálja a beiratkozáson nem résztvevő Young Da-unt. Az első találkozásukkor Cha Si-wonon újra eluralkodott az az érzés, ami gyerekkorában, amikor meglátta, hogy egy igazi fotózás helyszínen, mint egy neves fotós dolgozik Young Da-un. Ezek után egy egyetemi társakkal rendezett ismerkedős iszogatáson Cha Si-won akarata ellenére is, de közelebb kerül Da-unhoz. Da-un elkezd látványosan érdeklődni Cha Si-won iránt, amit Cha Si nem tud hova tenni. Először azt gondolja, hogy szórakozik vele, és csak bizonygatni akarja, hogy mennyivel jobb nála, de Da-un tudtára adja, hogy nem erről van szó. Egyre közelebb kerülnek egymáshoz, és meg is kedvelik egymást. Minden évben megrendezésre kerül az egyetemisták körében egy verseny, ahol a forgatókönyvüket beadhatják a diákok, és a legjobbaknak anyagilag támogatják a kisfilmje elkészítését. A húga Cha Si tudta nélkül benevezi őt a versenyre, a gyerekkoráról írt forgatókönyvével, ami után olyan eseménysorozatok veszik kezdetét, amiért eddig dolgozott, hogy biztosan elkerüljön. Elterjed az egyetemen az általános iskolai pufókkori fényképe a végzős felsőévese féltékenysége és irítsége miatt, akinek a munkáját nem választották ki a versenyen. Da-un és Cha Si érzelmileg és testileg is egyre közelebb kerülnek egymáshoz. Cha Si kezdi megszeretni Da-unt. Viszont kiderül, hogy Da-un szülei voltak a bizottság tagjai, akik kiválasztották a győztes forgatókönyvet. Ez konfliktust eredményez a két fiú között. Vajon Da-un megkérte a szüleit, hogy barátja munkáját válasszák? Cha Si hogyan fog reagálni? Tud ezek után Da-unban bízni, és el tudja hinni, hogy tényleg értékes a munkája? Tulajdonképpen erről szól a történet. A saját véleményem és élmény beszámolom a sorozatról. A Blooming sorozat egy nagyon megindító alkotás számomra, mély érzelmeket vált ki belőlem. Cha Si-won karakteréhez nagyon tudok kapcsolódni, számomra a régi önmagamra emlékeztet, ami miatt nagyon közel érzem magamhoz ezt a történetet.
A sorozat felépítése kellemes ütemben történik, mondhatnánk, hogy nem igazán kidolgozott, hiszen csak 15 perces részekről beszélünk, mégis érzelmi összetettségében olyan, mintha egy valós élettörténetet mesélnének el nekünk. Mindkét karakter szerethető és emberi, természetesen ellentétek, és a két szélsőséget mutatják be, de nem a végletekig, nem olyan módon, mintha csak ez létezne a világon. Mindketten vágynak a szeretetre, egy feltétel nélküli, csak nekik szóló szeretetre. Csási rendkívül gyanakvó, Dawn pedig hihetetlenül türelmes. Mindkettejüket más módon, és mégis hasonlóan tudnák kihasználni az emberek. Mindkettejüknek bizonyos mértékig fontos, hogy mit gondolnak róluk mások, de ellentétes értelemben. Ez a sorozat a rövidsége miatt sajnos el tudja veszíteni azt a mondani valót, amit hordoz magában. Én személy szerint többször is láttam, és mindig találok benne valami új kis újdonságot, amivel még inkább megszeretem, és a szívembe zárom. Értékelés tekintetében az IMDb-n egy 8-as értékelést kapott, amivel meg tudok elégedni, ez szerintem egy korrekt értékelés. Számomra 9-es, nagyon erős, nagyon jó sorozat. Itt is csak azért nem 10, mert tényleg nekem is az epizódoknak a időtartama elég rövid, de maga a történet, kidolgozottság, színészek munkája, karakterfejlődése teljesen rendben van, és 9-es értékelést nyugalommal megérdemélnek. Ha szeretnétek támogatni a csatorna működését, azt a leírásban található linken megtehetitek. Nagyon megköszönöm azoknak, akik támogatnak, ez természetesen nem kötelező. Ha szeretnétek esetleg kifejezetten és sorozatról véleményt hallani, azt a támogatói linken keresztül meg tudjátok tenni, az esetben biztos, hogy feldolgozásra kerül az a sorozat, vagy bármi, amit szeretnétek a YouTube csatornámon. Előre is köszönöm. Ha nem láttátok, ezt a sorozatot ajánlom, hogy nézzétek meg, nagyon kellemes, és a szívetekbe fogjátok zárni. Köszönöm, hogy itt voltatok, legyen szép napotok. Sziasztok!